Már a videó elején lesz szeretném szögezni, hogy ez nem szponzorált tartalom. Sajnos. Pedig a BKK biztos sokat fizetne, vagy legalább megdobhatnának egy éves bérlettel. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Először is szeretnék elnézést kérni az arcomon található arcszőrzedvény miatt. Kinőtt a vizsgai időszakállam, de majd hamarosan kezelem. Na, az a helyzet, hogy láttam a Youtube-on nagyon mennek mostanában ezek a gameplayek, és igazából én is szeretnék gazdag lenni és sok pénzt szerezni, úgyhogy csináltam nektek egy gameplayt. A 4-es Metro gameplay-re fogunk most játszani, úgyhogy szerintem kezdjük is el. Jó, amit tudni kell, kipróbáltam már a játékot, elmentem a Bikás parkig, úgyhogy onnan indulunk. A pozitívumok a játékról. Az első, ami nagyon jó, az a grafika, tehát hogy borzasztóan életű az egész. Ugyan kicsit így remeg a kép, meg néha lesznek ilyen világításváltások, meg ilyenek, de ez valószínűleg a videókártyámnak a gyengesége miatt van. Egyébként nagyon jó. A játéknak a zenéje is nagyon tetszik, tehát az is egy tök jó pozitívum. Viszont vannak benne azért negatívumok is. Tehát például a sztori egy kicsit egysíkú, igen, úgy elég remeg a kép, szóval a sztori egysíkú, nincsen benne fejlődés, egy metróvezetővel vagy, és el kell vinni az embereket, szóval nem valami izgalmas. És nem lehet még ilyen spoiler, vagy erősebb metrót, egy bőrülés szeretet, szóval semmilyen nincsen benne, úgyhogy ez egy kicsit gáz. Elég könnyen monotonná válhat az egész, illetve hát multiba se lehet nyomni, szóval nem tudsz így a haverokkal közösen metrózni, ami szerintem picit gáz, mert tök jó lenne, hogyha együtt tudnátok vezetni a metrót. Közben pedig megérkeztünk az új Budaközponthoz. Nagyon menő az egész tényleg, szóval nagyon tetszik. Ez sajnos a kormány se ismerte fel valamiért, lehet, hogy csak nálam van ez így, de valamiért nem ismerte fel. Közben beállunk megnézni a lámpát. Igen. Itt látjuk, jó, szuper. A játékélmény az ami viszont még eléggé gyenge. Tehát, hogy mivel a 4-es Metro teljesen automatizált, így gyakorlatilag nem kell csinálni semmit benne, mert minden magától történik, szóval ez egy picit unalmas, csak nézed gyakorlatilag, de egyébként kijött ebből a 2-es Metro is, az egy picit jobb, csak ott arra kell vigyázni, hogy neked jönnek más metrók csúszós időbe, így kerülgetni kell őket valahogy, illetve hát van a 3-as Metro, az a Survivor mód, ott kigyullad a metró, meg lerobban és túl kell élned igazából. Közben pedig megérkeztünk a Móri Zsigmond körtére is. Úgyhogy hát ennyi lenne ez a gameplay, remélem, hogy tetszik nektek. Ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek feliratkozni a csatornára. Ha akarjátok, próbáljátok ki, és legközelebb újra találkozunk. Sziasztok!